Szevasz, Heavy, basszom anyád. Kurvára nem érdekel, hogy reggel 7 óra van, sifával lehet neki oldani a mocskos csípát a fejedből. Ez kurvára nem érdekel. Egyedül egy érdekel, Psycho-nak az 1 millája. Amit jó lenne, ha már megadná. Verem bele. Figyelj ide, állat! Összeszedem azt a pénzt, nem gond. De nem megy olyan könnyen. És mikor? Elverni könnyű volt, mi? Hát jó. Mi a faszt vigyorogsz? Addig vigyorogja, meddig lehet. Mi a fasz gondolsz? Psycho-nak nem kell az 1 milla? Múltkor volt a Spektrumon az a film. Fent éjszakon a ruszkiknál, fönn a faszba. Nem láttad? Szegény fókákat nyírják, mint az állat. Szegények már olyan kihalóba vannak, hogy oda megy a vízhez. Belenéz a tükörbe, és azt hiszi egy másik fóka. Közben meg a faszt. Saját tükrét látja, és merül magának. Különben is. Utálom a ruszkikat. Faszon verem bele. Az összesbe. Ha lenne 1-2 bombám, egy atomot biztos kapna Moszkva. Most mit gerec ezekre a kihaló állatokra? Fókák, bálnák, meg ilyesmi. Felvették őket úgyis filmre, nem? A hangjuk is megvan, nem? Le vannak dokumentálva. Akkor meg dögöljenek. Verem beléd, majd mindjárt elmagyarázom, jó? Mindenki nyírbálja azokat a szerencsétlen állatokat. És tudod, mennyit kapnak a kibaszott bőrükért? 3 márkát. Baby, menjünk a konyhába, túrjál valamit. És mit gondolsz, a te gombás, rühös bűrkéd nem ér többet 1 millánál? Húzzál már ki a faszom, verem bele! Itt most iszony kemény dolgok lesznek. Húzzál már ki, nem érted? Na, Hevikém, hogy verem bele. Uszfi! Hogy basszi van azt a fogatlan anyádat, hogy a faszba kerülsz ide? Tegnap engedték ki, és ilyenkor az ember beköszön a haverokhoz. Nem ilyennek ismertelek, állat. Azért a konyhába beskubizhattál volna. Baby! Ugorj már fel a faszom, verem bele! Kelj már! Ne szipog! Baby, szép nő, miért mindjárt liberó? És mi a gond a Heavyvel? Tartozik. Psycho-nak, 1 gurigával. Az 1 milla csak 6.30 volt, amikor kölcsön kértem. A többi büntetőkamat meg mi egymás. Büntetőkamat, meg mi egymás? És akkor ez egy mi? Egy darab vas, meg a tárban egy pár mi egymás? És mi lenne, hogyha egy ilyen mi egymás a fejeddel találkozna és kirocsantaná az agyadat, he? Muszpi, vigyázz a lebben szádra. Ez a csávó Psycho-nak az unoköccse. Igen? Azt hittem a görényé. Na figyeljetek, most elhúztak innen a vérbe. És a Heavy 1 hét múlva letesz nektek 1,2 millió. Oké, sárga? Na rendben. Gyere, baby, húzzunk a véresbe. Ja, figyelj! Jegyezd meg, az anyám szent és sérthetetlen. Na csá. Honnan szerezzük meg a pénzt?
Szia, Búcsú. Szia. Nem emlékszel? Glória. Hát, elég volt buli volt tegnap, nem Glória? Tegnap egy iszonyvat buliban voltunk a nagy Valdó Peppernél. A Valdó faterja rohadt nagy Miller volt, tele manival. De aztán úgy kihalt, mint egy T-rex. Így aztán a Valdó örökölt egy nagy valag manit. Hát most meg ő lett a Miller. Ennek örömére rendezte ezt a bullert. Az emberek úgy be voltak állva, mint a szög. Nem is. Mint a gerej. Vannak még ilyen nevek? Miért ez milyen? Hát, valami régi, nem? De egyébként mindenki így szólít. A név az csak egy dolog. Nevezz, ahogy akarsz. Glow. Ez jól hangzik, nem? Király ez a buli Valdó, de nem is tudtam, hogy te is itt vagy. Hát te jöjjed az én lakásom, az én bulim. Ja. Mi már tettóban 4 napja nyomjuk. Azt se tudom, hogy hol vagyok. Figyelj, te látod, hogy egy srác bent parizerre letett a piranyádat? Hát, az addig jó, amíg csak azt lógatja be. Látod, mi megy itt? Elég vad dolgok játszanak, nem? Ja, láttad? Valami tömegszexjelenet megy a fürdőszobába. Figyelj már, a deszkások meg bent gördeszkáznak a nappaliba. Azt mondták, hogy bungee jumpingolni is akartak, csak nagyon alacsonyan van a galéria. Tudom. De szarok rá, úgyis fel akarom újítani a lakást, most már nem terrorizál a fater. Kész? Ez különben egy bosszúagyát a szomszédok ellen. Igen? Miért? Tudod, itt lakott alattunk az öreg Róna bácsi. Neki volt a legnagyobb blánere az egész házban, de az is lehet, hogy az egész kerületben. Ezt a szennyet, a kurva anyját. Na, az öreg Róna bácsinak akkora dákúja volt, hogyha felállt neki, eltörte a feleségének az állkapcsát. Az asszony ott is hagyta ezért. Meg amikor még senkinek nem volt távirányítója a tévéhez, az öreg Róna bácsinak akkor se kellett felállni, hogy átkapcsoljon a Jugó 2-re, hogyha érted, mire gondolok. Na, aztán egy jó fél éve kapott egy agygörcsöt a vén pöcs. Ez egy kifejezés, nem? Jó, akkor a vén meg a dákó. Na, szóval akkor aztán álmok futásba kezdett. Vikicsel, meg egy nagy bárdal kirontotta az emeletre, és lekaszabolta az összes öreg asszonyt, az összes vén szennyet. Csak minket hagyott meg. Engem, meg a fater. És titeket miért? Hát nem tudom, de nagyon sugdolóznak itt az emberek, hogy állítólag protekciósok voltunk az öregnél. De Valdó, protekció egy álmokfutónál, maradjál már. Hát én is ezt mondom, de hát most én mit tehetek? Szard le őket, nagy Valdó Pepper! Most éppen azt teszem, remélem meg is üti a guta a sok vén szennyet. Figyelj már, és mi vagy, ha kihívják a zsarukat? Egy telefon se jó a lakásba, valaki szétcseszte a vezetékeket. Tényleg, és mi lett a Róna bácsival? Hát a mészállás után az öreg bement a házba, fölakasztotta magát, csak egy baj van, hogyha valaki fölakasztja magát, föláll a dákója. Szerencsétlen pont az ajtóval szembe akasztotta föl magát, úgy kellett rátörni az ajtót, mert még holtába is támasztotta. Na jó van, megyek bicajozni. Oké, hello. Mi a baj?
Robi! Szia, Budzsú! Mi ott csinálsz? A többiek felzabáltak minden. Kipakolták az egész hűtőt. Figyelj már, és akkor ez itt micsoda? Kénytelen vagyok a nagy Valdó Peppernek a bogárgyűjteményét megcsinálni kis vajjal meg fokhagymával. De figyelj, remélem, hogy azért a gombospiket kivetted belőle. Ja, azt hiszed, hülye vagyok. Ha Friderikus megint enni, akkor nekem se lesz bajom tőle. Akkor láttam meg azt a lányt, ahogy ott állt tettóval az ajtóban. Olyan fénylő volt. Azt mondják, hogy a fény teszi a sötétséget igazán teljessé. Na, hát valami ilyen volt ez a lány. Hallott, Cip, neked tényleg ilyen piercing mániád van? Azt hallottam. Hát ja, hát az elsővel volt is egy csomó problémám rendesen. Képzeld, hogy az elsőt, azt 15 éves koromban tetettem be, és mentünk a rokonokhoz repülővel. Na és tudod, így a repülőtéren át kell menni ilyen kapukon. És bazzer örökké becsipogott, akármit raktam ki a zsebemből. Azt nem mondtam is persze, hogy piercingem van, de hát tudod, azt meg ellenőrizniük kellett. És tök égő volt, mert pont sztrájkoltak a nők, és csak pasik dolgoztak a repülőtéren, és egy ilyen undorító, nagy szőrös, gorillaszerű pasinak kellett megmutatnom a piercinget. És hol volt a cicitbe? Á, nem, lejjebb. Azt a súlyos. Köldök? Lejjebb. Nem mondod. Azt a Csak súlyos. nem. De. De az elsőt miért pont oda rakattad? Hát ne, hát álljon Nem, már figyelj, meg, először tök izgi volt, mert ez a piercinges pasi az azt mondta, hogy az elsőt oda ingyen rakja be. Ja. Hát aztán végül is be is rakta rendesen. Sziasztok! Hello, Aldo! Na megyek, Söri. Kell nektek? Nem köszönöm. Hopp. A következő, ez meg egy másik sztori. Wow, na szia tettó! Várjál! Miért nem futottunk eddig össze? Nem láttad, Budzsú? Hát valahol a konyhában. Szia, tettó. Szia, Glória. Mi ez a soktól? Nem emlékszel? Budzsú? Közöm sincs. Tényleg nem emlékeztek? Tegnap este a buli után. Hülyeskedtünk és szétment egy párna. Párna csata. Én sose párna csatáztam. De soha nem voltál üstele, mint tegnap. Ez rád is igaz.
Hát ja, mondjuk ez igaz. Annyira másnapos vagyok, hogyha most meghalnék, basszus. De akkor is jobban lennék. Van itthon kávé? Ha csinálsz? Bazd meg. Azért tegnap ez nem volt semmi, nem? Ez a buli. Királyok kivel faszok voltak hozzánk képest. Ja. Figyelj, kávét kérsz vagy kapucinert? Nem csak kávét. Kávét? Begölcsölök, mint a disznó. Ja, hát mondjuk én kapucinert iszok, mert másnap mindig jó. Megnyugtatja a gyomromat. Laktózérzékeny vagyok. Családi vonás. Ja, valami rémlik nekem. Valamit mondtál erről az egészről. Tudod, van az a reklám a tévében a tejről. Melyik? Amikor két kisgyerek beszélget, hogy miért jó tejet inni. Na, azok a nagynéném gyerekei voltak. Igen? Meg volt ilyen szereplőválogatás a suliukban. Jöttek a filmesek, nézték őket, de aranyos, de édi. Oké, vigyük el őket szerepelni, érted? De azt nem kérdezték meg tőlük, hogy laktózérzékenyek vagytok, gyerekek, vagy nem? Na persze, a jelenetet többször fölvették, mert annak a fasz rendezőnek ez nem tetszett, az nem tetszett. Szegény gyerekeknek bedelték a tejet, mint a muszáj volna. A 5 lityi becsusszant. Mire fölvették az utolsó jelenetet. És akkor öcsém. Mi történt? Beütött a krach. Milyen krach? Jött kifelé az 5 lityi tej, csak most forró csoki formájába. Érted? 5 lityi forró csoki. Hát ha valakiről lehet azt mondani, hogy összefosta az inát, hát erre a két kis szarosra lehetett. Nagy nyomásos laggal kellett kicsapatni utánuk a stúdiót. Úgyhogy vigyázzál. Ez a laktózérzékenység, ami a családunkban van. Neki kibaszott egy família. Az ilyen átbuliban már rég nem voltunk, nem? Olyanok voltunk, mint két önpusztító droid. Szerintem, Glória, Maradhat, nem? ez most kérdés volt, vagy kijelentés? Hát... nem is tudom. Talán mindkettő. Vagy egyik se. Ez már filozófia, bazd meg. Persze, de elfér, nem? Hát ja. Én is ezt mondom. Hát akkor ezt megbeszéltük. Ez az egy van. Megeltem. Tőlem? De nyomoljunk be a szobába. Figyelj, megdomcsisztuk és addig maradsz, ameddig csak akarsz. Na ne. Figyelj, nekünk lassan indulni kéne, nem? Tényleg. El is felejtettem, vajon az áll. Anyád. Hú. Ilyen retek van. Hát lenne porszívónk, de hát nincs. Na jó van, figyelj, hagyjad, menj el, aztán nézd meg, hogy mi van az áruval, jó? És te meg, Ló? Hát mi benézünk Michelhoz, hát megértem neki, hogy beugrunk hozzá. Aztán figyelj, ha te meg végeztél, akkor telefonálj ránk, aztán találkozunk valahol, oké? Oké, sárga. Jó. És mi lett a tollak?
Összeporszívoztam. Egyszerű, nem? Elég régóta tervezem, elmondtam világosan, nem? Jó, de... Ne dadogjál! Azt mondtam, szerezzél még 2 embert, erre te beszervezed ezt az idióta bambát. Figyelj, de Muszpet, ő az egyetlen, akit föl tudtam hajtani. Hallgat is ránk, szart se kavarja mostanában, így a zsaruk se figyelik. Hallgat ránk? Miért nem? Persze, hogy hallgat ránk, egy házban nőttünk föl. De a dumáját elviselni, az kriminális. Jó, de ha miatt elszarjuk az akciót, akkor személyesen nyomoztom szét. De a bamba az egy rohadt pervers, leküldöm egy atagánnal. 300-as tudtál. Egyszer kimentem vele az állatkertbe. Tudod, az élete. Aznap éppen pingvinmániája volt. Nézte azt a sok tetűt, majd kiesett a szeme. Elmondom neki, hogy mi a fasz bámulod. Elcsesztem. Majd de picsába együnk egy sört. Semmi rosszak nem vagyok az elrontól. Na és mi volt a bambával meg a pingvinekkel? Na szóval, ott vagyunk az állatkertben. Erre hótnyugissal megkérdezik tőlem. Te Hevi, tudtad, hogy a pingvinek között is vannak kurvák? Mondom, mi a nyád van? És akkor kik a strigók? A rozmárok vagy a jegesmedvék? Erre hótnyugodtan, de vannak, nézd meg! Meg ott állók, hát nem hülyéskedj bambát, itt mindegyik frakba van. Melyik a ringyó? Erre tökre meg is sértődött, de aztán hagytam, hagyd magyarázza el. Szóval néhány pingvin kavicsokért dug a többivel. Komolyan? Állítólag. És ez a sztori? Nem, még nincs vége. Pár nap múlva újra elment az átkertbe, aztán ki is vágták mind a taknyot. Mert hogy? Hát bevitt vagy fél kilós ódert. Odaállt a pingvingödörhöz és elkezdte beszórni. Gyertek pingvin csajszik, van még kő, jut mindenkinek. A sok hülye pingvin meg odaállt, fölmászott egymásra, elkezdtek kimászni. Kijutottak, meg is csíptek vagy 10 óvodást, aki odajött bámészkodni. A bamba meg pont lépett volna le 2 pingvin lúvnyával, amikor lekapcsolták. Föl kellett volna gyújtani. Egy állatvédő faszi megpróbálta lekapcsolni, de hát a bamba se kispályás. Megforgatta a csávó csuklóját a seggébe. Én csak annyit mondok, hogy itt én pofázok, a többi megcsinálja. Hónapok óta szervezem ezt a bulit, és nem hagyom, hogy valaki beleszarjon, értem? Nem lesz gond. Rám hallgat. Amit csinálni kell, abban meg profi. És a másik srác? Bamba azt mondta, hogy tud valakit. Nem te szerzed a másikat? Bamba azt mondta, hogy tud valaki jót. Úgyis csak sofőr kell. És a bamba azt mondja, hogy ugorjál bele a kútba, te beleurasz? Nem, de... Mi az, hogy de? Csak egy sofőr! Ezen múlhat az életünk. Nyugi! A tied meg azon, hogy ne csalódjak ebben a 2 köcsögben, érted? Nyugi, muszpej, nyugi! Nehéz embereket találni. Ha meghallják, hogy benne vagy a buliba, egyből befosnak és nem vállalják. Igen? Igen, az a múltkor is tök brutál volt, az a sok vér meg lövöldözés. Mindenki tudja, hogy ha veled tartod, bármi megtörténhet. Na, akkor erre hiszünk. Én meg Tettó magnókat adunk-veszünk. Most is jött jó pár a srácnak, akit Tettó ismer. Ő átveszi, én meg elpasszolom majd. Örültem is, hogy együtt lehettem Glóval. Olyan fura volt. Minden érdekelte az utcán. A dolgok, amiket én le se szarok. Fura.
Ha már úgyis azon a környéken nyomtuk a freestyle-t, hát gondoltam, akkor már leszállítok Misának, aki óriási fickó. Misánál nagyobb black metal rajongó nem kellett. Az összes ilyen vérhányó bandát kívülről tudta, néha koporsóban aludt, meg csak paradicsomlevet ivott, mert az olyan, mint a vér, azt mondta. De azért jó haverunk volt. Talán, mert nem féltünk a haláltól. Elhasztok, srácok! Hello, Reggie man! Na figyelj, Gloria, nem tudom, hogy ellátsz-e odáig. Anyád hogy van? Hát, hogy hajtad seggel a szájad felé. Te. Paraszt. Na, figyelj, akkor bemutatnám a hölgyet. Gloria, Misha Gloria. Persze. Doki, Gloria, Doki. Na figyelj, mi meg akkor intézzük el, amit megbeszéltünk, okés? Mennyit hoztál? Hát 6-ot persze, mennyit mondtál. Üljetek le, épp témánál voltunk. Okay. Black metal, mi? Mi más? Egyszer olvastam egy statisztikát, hogy kik veszik a legtöbb black metal CD-t. Igen, és kik? Hát ilyen gazdag jamaikaiak. Megvesznek egyszerre több 100 darabot. Aztán fogják, aztán jobb bezúzzák az egészet. Hát így tiltakoznak a környezetszennyezés ellen. Hülye anyád, Bugyú. Norvégia sötét hercegeiről beszélsz, úgy gondolkodj. Nem azért vagy azért, de az a hülye nagy kedvenced. Az a Blasen Katál. Na igen, mi van velük? A nevük azt jelenti, hogy hólyakurut. Ja, elfelejtettem, hogy milyen jó tudsz norvégul. Német szó, hülye gyerek. Ja, elfelejtettem, hogy németül meg még jobban tudsz. Amikor elváltad Kaiseréknek és lefordítod a Mein Kampfot. Azt hitted a Hitler, hogy egy ige. Ilyen ragozás nincs is a németben. Ennyit a német tudásodról. Azt hittem rendhagyó, de aztán rájöttem, hogy nem az. Utána meg azt hitted, hogy valami melléknévnek a középfoka. Azt na és nem jöttek rá azok a bunkó nácik. Csak azt mondták, hogy Hitler neve szokatlanul kevésszer szerepel benne. Hát persze, hát ő írta. De végül nem csináltad meg. Nem, meguntam. Kaiser rád is van gerjedve rendesen. Kerüld el, ez most komoly. Mindenkinek azt mondja, ha elkap, levágja a körülmetélt farkadat. Na mi van? Kettőt egy csapásra? Itt ez a kis regibuzi is. Kaiser, ne balhézz itt. Bevettél valamit? Pofa behemüveg. Mi a francot keresett Kaiser? Még kérded, bazd meg? A szervezet kicsit begerjedt, mert leléptél a pénzzel. Le se fordítottad a Hitler főművét. Te kis oázisbuzi. Kaiser, figyelj. Veled is tele van a faszom, de tisztességgel. Ki Regit meg Randy MC-t hallgat, az jobb, ha kushad. Szemed fehérre is fekete. Ne hülyéskedj, Kaiser. 87-ben még együtt nyomtuk Rick Astley-re meg Modern Talkingra. Ne nosztalgiázzál, Misa. Eddig azért nem bántottalak, mert együtt nőttünk föl. De ezzel bemocskolódsz, gibbon zenéket hallgatnak. Nem hallottátok, hogy szól a saktörvények is köcsögök? Fehér kezd, fekete veszt. Ezt azért találták ki, mert az életben nem igaz. Különben is új sakkot vezettek már be, piros meg kék bábukkal. Le vagy maradva. Szereted a temetéseket, Doki? Mert el tudok intézni neked egyet. Még el se fáradsz, csak feküdnöd kell egy fekete dobozban, ami elég kényelmes. Kaiser, ne balhézz itt. Kurva jó anyádat, Kaiser! Nem kellett volna, szittad az anyámat, kis idri! Dehogy is. Dehogy nem. Nem azt mondtam, hogy jó kurva anyádat, hanem a kurva jó anyádat. Ez sértés? Doki, kivágom azt a dumás nyelvedet. De jó kurva anyád az azt jelenti, hogy anyád tök jó tartja magát. Kurva jó picsa, jó csaj. Tudod, az egyik ismerősöm ilyen médium, ilyen szeánszokra jár, és szokott beszélgetni a szellemekkel. Mesél nekem elég sokat. Nem vagy kíváncsi arra, hogy mi újság a túlvilágon? Iszony nagy bulik vannak. Például Goebbels Elvis zoknét stopolja, még a király bevág egy oltári pacalt kakaserével. Vagy például Himmler Bruce Lee állandó edzőpartnere. Tudod, szilvást játszanak. Bruce Lee üt, Himmler kékül. És ami a legjobb, hogy Hitler minden reggel kipucolja Bob Marley csukáját, és úgy örül a borra valónak, mint majom a faszának. Te kis rohadt náci.
Búcsúzz, negró. Megkereslek titeket, fehér ember nem felejt. Tudod, hogy mindig késik, de itt lesz most is. Remélem is, meg különben ráfaragsz. Na már itt is van. Szava Heavy, ez a réve nem láttalak. Hülye vagy? Egy hónapja minden hétre futunk a Julius Melhelyen. Ez csak ilyen udvariasságforma. Szeva tesó, rég találkoztunk. Milyen jó műbadge szed. Ez igazi. Akkor tényleg rég találkoztunk. Dobd le magad! Sör jöhet? Minden mennyiségben. Spice Girls? Ki tette fel? Te? Muszped? Nem. Én csípem őket. Főleg azt a zsíros csöcsöset, azt a vörös hajút. Dugnám, mind a lopott biciklit. A Gerit? Aha. Nekem az a néger a kedvencem. Megtönném a fekete libát folyékony kukoricával. Dumád a régi Heavy. És veled mi az ábra, főnök? Olyan zord vagy, mint... Én mindig? Hát ja. De most tényleg... Heavy pedzegetett valamit. Azért vagyok itt. Te mit csinálsz? Meg akarod enni a kifli csücskét? Ha persze. Akkor remélem azt tudod, hogy avval vakarják meg a pékek a zsíros, túrós, izzadt hátukat. Péknökről nem is beszélek. Sörben meg különben is belefőznek egy csomó mindenféle szemetet, férget, bogarat, meg a betegebb munkásokat. Akkor te miért iszol? Nekem már mindegy, én ma úgyis szenny vagyok. Most már fogd be a Red Bull pofádat, jó? Most mi van, Muszped? Mit gerjedsz? Csak egy kis baráti csevej. Meg tudlak győzni, hogy meghallgassd, amit pofázok? Már meg is győztél. Na, mit mondott neked a Heavy? Valami buli lesz, lenyúlunk valami lóvét. Jó, szóval. Egy postát akarok felnyomni, ehhez kell ezt te meg még egy ember. Rendben. És? Valami értelmeset kérdez. Mennyi a lovetta? 20-30 milla. Egy buzi postán. Lófaszt. Nyugi. Megvannak az infók, hidd el. És mikor van az action? Holnap. Holnap, ne.
Nyugi, minden le van zsírozva. Csak csináljátok, amit mondok, és akkor nem lesz gáz. Mi van azzal a sráccal, akit mondtál, a sofőr? Ja, Ruszki? Jó gyerek, szereti az ilyen melókat. Kezeskedsz érte? Maradjál már. Még magamért se kezeskedem. De miért mondod, hogy jó a srác? Hát most jött föl vidékről ide a városba. Aztán nincsenek ilyen gyökerei. Ki akar törni a srác? Ha más nincs, akkor persze betörni. Különben utál mindent vidéken, mert állandóan szőlőt vagy mit kellett kapálnia. Az apja, hogyha unatkozott, akkor ásott egy gödröt, aztán neki kellett ásni még egyet, és abba bele az előző gödörnek a földjét. Teljesen meghűlt szegény gyerek. Szájába húgyozott egy nyúl. Meg lefingott egy ló. Lefingott egy ló? Le. Egy hasmenéses muraló. Hát akkor jól kijöttek egymással, nem? Ja. Felnéz rám. Én vagyok a példaképe, sőt, a mesterének tekint. Már ki is vittem az állatkertbe. Csak az a gáz, hogy ami hasonlít egy nyúlra vagy egy lóra, azt nem nézhetjük meg, mert rögtön pánikrohamot kap. És akkor mit nézhetek meg? A büfés csajok valagát. Jó nagy volt nekik, mindnek. De mint tudjuk, nagy kofferbe lehet pakolni. Na pofa be. Nagyon eltértünk a tárgytól. És melyik postát nyomjuk föl? Ezt itt. Látjátok, itt sok a menekülési útvonal. Jaj, ne ezt muszped. Ha miért? Ide járok befizetni csekket már 10 éve, kurvára fölismernek. És mióta vagy ilyen mimóza? Figyelj, felismernek és simán egyből fölnyomnak. Nyugi. Harisnya lesz a fejünkön, és diktafonron nyomjuk a szöveget, így már oké? Okay? Hát mondjuk így már más pofája van. Így már mondhatnám, hogy killer. Ja, nem hírkülnek itt. De nem ám. A nagy ijedelemre aztán tápolni kellett. Mivel úgyis volt még vagy 20 percünk a tettóval megbeszélt időpontig, így gondoltuk, hogy veszünk egy pizzát. A pénzt pedig régi jó barátokhoz illően dobtuk össze. Én voltam az ötletgazda. Én mondtam, hogy gerjednék egy pizzára. Én meg azt mondtam, hogy tényleg fasz ötlet. Tőlem? És mennyi manitok van? Egy kannyi vasom sincs. Nálad van az összes dudva. De hát azon füvet vettél tőlem, te, Norvégia fekete kammajma. Hát és? Ilyen cigány vagy? Ő is meghívna egy pizzára, ha nála lenne a lecsó. Mocskos zsarolok. Na, jól van, akkor mindenki kér pizzát? Aha. Lehetne 2? Persze seggberugásnál nem kérdeznéd meg. Égló, hova mész? Odaadja neki a pizzát. Biztos nem éhes. Fura lány. Hát, ez ennyi kifejezés. Na, császtok. Ciao. Csaj. Te, honnan a francból jön ez a lány? Hülyeség volt odaadni a pizzát annak a patkánynak. De te tudod, nem vagy éhes. Jobban szeretek adni, mint kapni. Ezt örömmel hallom. Mivel úgyse volt mit tenni, azt gondoltuk, lemegyünk a grundra. A
A grund olyan volt, mintha egy részeg betont okádott volna egy pöcegödörbe. De hát mi ott nőttünk föl. Már minden kész, egész nap titeket kerestünk. A tettót nem lehetett elérni, egész nap ki volt kapcsolva. Épp a ma estéről dumcsisztunk. Nagyobb képet kéne feltenni. Miért? Vagyunk firkálni? Ja, a Mákos, a tettó meg a Doki. Ha ne. Doki, ne izéljál már! De ne dumáljál nekem, Emperor. A múltkor is ezek miatt összevert valami mávos paraszt. Hé! Itt jön a Trebián! Hát itt volt. Lejött a Trebián. A Nuke. A legnagyobb durranás Nagasaki óta. Autista volt, olyan dilis forma. De amit az Isten elvette fejéből, ahelyett dugott oda mást. Az a gyerek úgy fest, mint valami varázsló. Általában az öccse hozta le, mert egyedül félt az utcán. De most nem kísérte senki. Csak kínai rappet hallgat a Walkmanjén, és csak PES szódát iszik. Azt a műanyag, szőlőízű mérget. Nuke sose dumál. Csak néz. Még életében nem szólalt meg. Ilyenkor leseggelünk valahova. A Nuke meg elkezd nyomulni. De akkor tényleg születik valami. Hirtelen jön a hatás, ami mindig, mikor a Nukét nézzük. Szinte látjuk a mozgást a rajzban. Ha kész van, akkor meg nem szól semmit, csak hazamegy. Fura srác. Olyan, mint Glow. Csak máshogy. Szóval srácok. Hevasztok. Eller. Na, ez itten a ruszki. Fordulj már előre. Nem figyeljetek, itt van ez a kurva posta. Tom, itt várunk már vagy fél órája. Egyszer nem pofázna bele, mi lenne? Jó, na bocsász. Na szóval, nézzetek, kilátjátok. Van 2 ajtó. Szokásos, bejárat, kijárat. Van egy hátsó kapu is, de most az nem játszik. Van egy biztonsági őr, azt hamar el kell intézni még az elején. Van riasztó, hát az elég hamar ide csődíti a zsarokat. Milyen hamar? Mondom, 3 percet le kell nyomni. Hát ez nem igaz, Bamba, a kurva anyádat. Ide figyelni, hogyha már megbeszéljük a dolgokat, te segg. Figyelek közben. De a csajok seggét is bámulnom kell. Osztályozom magamba őket 1-től 10-ig. De te nem a csajok seggét bámulod, hanem mindenkiét. Jó, de én olyan vagyok, mint Gombóc Artur. Lyukas csokoládé, tömör csokoládé, kerek csokoládé. Nálam is van nagy segg, kis segg, lottyat picsa,
Csontos, csúcsos pipifenék. Jöhet mind. Karóra. Látjátok ott azt a muffot? Rohadtul bevállalnám. Simán fejest ugranék Befogod bele. a pofádat? Tudtam, hogy veled nem lehet együtt dolgozni. Fogadjunk, hogy semmit nem fogtál fel abból, amit az előbb gagyogtam. Dehogy nem. Bemegyünk, bejáratok, 3 perc, bemegyünk fegyverrel, bing bang, pénzt vagy életet. Tiszta Amerika, menni fog ez? Szomorú dolga az Amerikamánia. Az ő múltjuk, a mi jövőnk. Nem tudom, szerintem jó ez, én csippantom az amcsikat. Ők védenek meg minket, nem? Legalábbis ezt mondja sok okos tojás a híradóban. És téged kitől védenek meg az amcsik? Zsaruktól? Jó, hát ez igaz, a ruszkik itt hagyták a szart, az amcsik meg ide hozzák. Miért ti is Rolling Rockot isztok? Aztán most hova akartok kiukadni, köcsögök? Na jó, ha meghallgattuk a sok baromságot, most egy időre kus. Visszatérve a terve. Holnap reggel 8:30-kor legyél ott a Heavy lakásán a kocsival. De elnek is. Ott leszek, nem lesz gond. Csak azért, mert ez lesz a próbamunkád. Ha nálunk megbuksz, nem kell osztályt ismételned, remélem tudod, mire gondolni. Most mi van? Maradjál már! Na, okosan. És komolyan, nem bízol bennünk? Lehet, hogy hülyék vagyunk, de a saját melónkat azt profin megcsináljuk. Különben is addig ijeszgeted a srácot, míg úgy jársz, mint a szomszédom. Igen, miért? Hogy járt a csákó? Hát a szomszédom az se volt kerek. Elkezdett mindenfélét enni, de csak fémet. Megevett egy csomó kanalat, szöget, bezabált egy csomó ólomkatonát. Azt mondta, olyan íze van, mint a chipsnek. Hülye, mindig szerepelni akart. Végén már féltünk áthívni egy kávéra, mert szórakozásból észre se vette, megette a cipőngyújtómat. Igen? Sokat duma, bazd meg, föláll a farkon a szőr. Várjál, nincsen még vége. Már volt a Friderikusnál is, mert ugye elég híres lett a Palijevvel. Aztán lenyelt egy ilyen kis akkus stílfűrészt. Felesége meg megijesztette, csak poénból. Aztán elkezdett csuklani, a faszi nem a nő, erre beindult a fűrész. Aztán jönnek fel hozzám, szaladtak fel, hogy jaj, de iszonyúan fáj a gyomrom, annak ilyesmik. És akkor mi ebből a tanulság? Hát, hogyha ijeszgetitek egymást, kikészül a gyomrotok, aztán akkor pápápacal pörkölt. A jó emésztés jele. Különben Portugáliában ez bóka szakácsnak. Na nem már, azért annyira nem büdös. De aztán nehogy meggyújtsatok most egy gyufát. Egyszer azért gyílak ki, az biztos. Na húzzuk. Gyere te görej. Akkor holnap tudod ma. Különben meg nem csak a segged, de az egész sztorit bűzlik. Nem lehet lenyelni egy bestéfűrészt. Ilyen fűrészekkel vágják ki a japcsik azokat a szaros kis törpefáikat. Bonsai vagy mi. Ide jövünk fel Budzsúval, ha már elegünk van mindenből. Hova ment Budzsú? Délelőtt találkoztam egy sráccal, aki jó haverunk, és mondtam neki, hogy próbáljon meg elpasszolni egy-két CD játszót, magnót. De visszajön, ne parázz. Mi ez az ital, amit vettél? Sangria. Gyümölcsből. Ittál már? Ismered Lou Reed-től a Perfect Day-t? Volt a Trainspottingban. Az az első sora, hogy tökéletes nap. Sangriát iszunk a parkban. Gondoltam, ez a mai, ez egy tökéletes nap lehet. Csak tőlünk függ. Mint minden. Aha.
Miért csináljátok? Mit? Hát, egyfolytában vagy isztok, vagy... Mit tudom én? Ezen nem gondolkodtam soha. Szeressük. De komolyan mindenre kell gerjedni. Mert utána sajnálnád, hogy nem próbáltad ki. Kitágítja az agyadat. Lehet, hogy összeszűkíti. Bár az enyémben már nincs mit szűkíteni. Ha nem lett volna egy-két ilyen barom, mint mi, a világ nem jutott volna idáig. Repcsit nézed? Mi az a csík mögötte? Cigizik a pilóta? Vagy lehet, hogy tejet szállít és kiömlött. Kiskoromban azt hittem, a felhők vagy paloták, és ott laknak az angyalok. Talán nem is tévedtél akkorát. Miért? Mit tudsz te erről? Csak sejtem talán. Repültél már? Sokszor. És nem féltél a gépen? Milyen gépen? Fura egy lány vagy. Miért van az, hogy vagy nem beszélsz, vagy kérdezel? Jobban szeretek kérdezni, mint válaszolni. Hogy lehet az, hogy te csak úgy? Hogy én csak úgy? Mit? Csak úgy jöttél, és most itt vagy. És aztán... És mi lesz aztán? Arra gondolsz, hogy aztán csak úgy hús, eltűnök? Így érzem. De szerintem ez Búcsú fejében meg se fordul. És ez így jó. Mikor Budzsúval feljövünk ide, és elnyomunk egy Joe-t, és úgy érezzük, hogy nincs a lábunk alatt semmi. Hogy lebegünk. Csak állunk a korláton, és bámulunk a naplementébe. Valaki azt mondta egyszer, ha minden összeáll, beláthatsz mögé. Most pihentetik Kovács Gyula. Tehát nem volt kezdő, sokáig sérült játékos ezen a találkozón. Kaszala megint. Ez egy jó csel. Riger az, aki elveszti szerelésének legalább a felét, aztán szedi össze. Nem történt szabálytalanság. Maradtál továbbra is 1-0. Muszpát, tudod mit mondtak az előbb a tévében? Megdöbbentő volt. Leszálltak az ufók csepelen, aztán benzint húgyoznak, vagy mi? Azt mondták, hogy Hollywoodban mindenki magyar származású. Csak Denzel Washington nem, meg Samuel L. Jackson. Ki is vannak közösítőre.
A partikra se hívják meg elég őket. veszélyesnek tűnt, aztán szerencsére nem lett Ez belőle buziság. semmi. Honnan szokták? Maradt továbbra is az 1-0. És a többi négerci néz, az is magyar. Miért? Ez most jó lehet. Valakinek fehérek a szülei, attól még lehet Jó fekete, nem? lövés, Mega. Ott van például Michael Jackson. Hát egyelőre úgy tűnik, Annak hogy a szülei is feketék, az aztán úgy néz ki, mint egy fehér nő. nagyon magára találta. Muszáj neked minden ilyen szart beszopni. És jókat véd. Figyelj, ismertem egy srácot. Sikerül majd Fekete volt, ide járt az egyetemre. túljárni az eszélyt. Egyszer kapott egy ilyen sárga lázat. Azt a végén már úgy besárgult, hogy teljesen úgy nézett ki, mint egy kínai. Komolyan mondom. Oda meg a kapujára. Bamba, Hát most nem sokat. túl sokat jársz az állatkertbe. Teljesen átvetted már a majmok gondolkodásmódját. Ott egy helyzet ocskai. Erről jut eszembe. Megismerkedtem egy csimpánz csajszival az állatkertben. Miért van az, hogy egyre jobban undorodom tőled? Várjál már, hülye. Kovács csimpánziának hívják. Ne idegesítsél már. Alkot támadó hármas. Jó, hogy nem Horváth Páviániának. Hogy lehet ilyen hülyeséget kitalálni? Az ápolójától kapta. Ide figyelj, mutasd meg a fegyvereket, mert kezdem már bepöccenni. Most mit gerjátsz? Mindjárt összepakolok. Aztán akkor lesz Auf Wiedersehen, meg egy vödör szén. Nyugodjál már, düdüke. Végén még egy shotgun letépi a fejedet. Szereztek vezetést. Reméljük ezt sikerül tartani, vagy újabb gólokat. Te meghagyd a baromságaidat, és térjél már a tárgyra végre, oké? Okay? A kaját elfogyott, nekünk meg a türelmünk. Érted, te segg? Fővágó, ha tovább tudta volna tenni. Jó van, parasztok. Akkor mindjárt mutatom a csúszdikat. Piszkálni a patkot, de aztán sajnos elakadt. Ő a biztonság. Szólj, ha megfőtt. Na muti. Gépista nem volt? Orszarból lök. Magány, mi? És hol vannak a hangtompítók? Hangtompító az nem volt. De ez így akkor átszol, az meg, hogy az összes zsaru meghallja még Makón is. Nem akarunk vele lőni, nem az a cél. Bemegyünk, a pénztárosnak meglátják, úgyis egyből behugyálnak. Más nem kell. Jó, de akkor is töltve kell mennünk. Töltve lesznek, persze, persze. Mert ugye a palacsinta meg a fegyver az töltve jó. Hát nem tudom. Kitől játszottad? Egy kínai sráctól szereztem őket. Tudni kell persze megfelelő csatornát. Nem nagyon kérdeznek semmit, de viszont a készlet a srácok az nagyon sovány. Mondom neki, mutasd már a választékot, pakolja ki őket. Ilyen kis stukkerek voltak. Mondjuk én Skorpiót vagy Kalasnyikovot akartam volna. Mondom is neki, Skorpiód, az nincsen? Mondja, nincsen. Mondom, figyelj már tesó, és kalád az van. Sajnos, sincsen. Komolyan mondom, arany egy pofa ez a csávó. Mondom neki, akkor jók lesznek ezek a kis verébölő stukkerjeid is. Meghoztam egy csomó töltényt, úgyhogy végül is van minden. Hát tényleg ezek a kínaiak eléggé furcsák. Van ez a sportjuk, ez a szummó. Aha. Ott van az a sok dagadt szummós, erre nekik vannak a legjobb nőik. Csak fotomodellek. Én is mulat vagyok, mesélhetnék. Azok japánok. Mi? A szumósok. Japánok. Mindegy. Nálunk is a kövérekre gerjednek a nők. Mert ugye a belső szépségre kíváncsiak. Elengedték galambot? Sose legyél éhes. Ez az én elvem. Eddig bejött. Én nem vagyok kövér. Egészségesebb. Hát az igaz, hogy nem vagy kövér. Sőt, hogy őszinte legyek, olyan vékonyak vagytok, hogy a hátatokra rászárad a hasatok. Beletek meg olyan lehet, mint egy késpenge.
Egyszer vesztek egy nagy levegőt, aztán elájultok. Figyeltelek, zappelhetettél, mi? Jó van. Na megyek aludni. Rám hallgatsz, zsírszalonnál teszel, nem azt a rohadt lepkefingot. Jó, végül is jó lesz. Várjál, figyelj. Figyelsz. Ez egy rablás, baszd meg! Fogd be a pofád és nyomd bele a szatyorba a pénzt! Aztán kusz legyen! De villám gyorsan, különben lerúgom az arcodat. De király, honnan vetted ezt a dumát? Azt, hogy hé, azt a Ringo Starr mondja a Nehéz nap éjszakájában. Király, maszkok is lesznek, nem? Persze, hadd is ne. Na, azt hiszem lefekszem. Te nem jössz? Még elcsípheti. Meg is lenne az. Aztán 3 másik kékmezes is lecsapott a korongra, úgyhogy nem sokat lehetett már azzal az akcióval kezdeni. Veszelovszki érkezik. Megijedtél? Egy-egy Csak tehát. poén volt. Angol humor. És nézhetem tovább a tévét, vagy poénból még levágod a fejemet egy késsel? Mi van, te szerint? Nem gondoltam, hogy így befosol. Valamilyeink. Na jó ét. Megint ki fogják ütni. Jó ét. Holló tette hátra. Kiegészül a volán. 2 perces ember hátrány sikerült most kivédekezniük a kékeknek. Szélig teszi tovább. Be a harmadba. Kalaber. Na vajon hol a korong? Hova mentettől? Graffitit fújni. Ja, elmentek firkálni. Azt mondta, hogy talán ez lesz a második legnagyobb a Berlin lebombázása óta. Bombázás? Ja, ők így nevezik. Egyszer egy pár sráccal kimentek Berlinbe, orosz meg cseh srácokkal. Fölnyomtak egy pár iszony királyrajzot. Azt hívták a Berlin lebombázásának. Miért jó összefirkálni a dolgokat? Egyszer kistopoltunk Párizsba firkálni. Na, és volt ott valami bazi nagy templom, vagy katedrális, ilyen rendes vízköpökkel. Tudod, ilyen kőből faragott szörnyekkel, meg sárkányokkal. Ez iszony király volt. Na, és csak ott álltunk az aljába, néztünk fel a toronyra, és úgy éreztük, hogy most pont úgy látjuk, hogy a középkorban láthatták. Iszony monumentális volt. A katedrális alja meg tele volt fújva graffitikkel körbe-körbe. Az volt a fura, hogy egyáltalán nem volt oda nem illő. Így aztán, amikor a katedrális teteje valahol 1300 körül kezdődött, de az alja már itt végződött a 20. században. Sőt, állandóan változott, ahogy a srácok átfújták egymás graffitijét. Meddig lehet kitolni a határokat? Meddig maradhat egy ismeretlen lány 2 ilyen ismeretlen sráccal? Rossz kérdéseket teszel fel.
Igen. És mik a jó kérdések? Miért nem élsz a pillanatnak, ha tudod, hogy nem tarthat örökké? Én élvezem a pillanatot. Csak nem használom ki. Tudod, úton lenni élet, de megérkezni halál. Nem maradsz így boldogtalan? Tettó is meg akar érkezni, de mire odaér, már semmi nem lesz ott. Tudod, hogy az emberek miért szeretik a léggömböt? Nem azért, mert szép. Persze azért is, mert szép. Meg azért, mert kipukkanhat. És ott akarnak lenni, amikor bánk, tudod, a szépség elszáll. Úgy érzem, velünk is így van ez. De én nem akarok akkor ott lenni. De mégis ott kell lenni. Erre részese vagyok. Mind részei vagyunk. Lehet, hogy csak a szemedre emlékszem majd, hogy a felhőket figyelted. De hát nem is kell több. Talán én is így látok ezután. Vagy elég, hogy tudom, így is lehet. Felszadok. Dobok egy sárgát. Mondtam, hogy ne így akkor a reggelsört. Kabala. Kabala. Hasba lőnek, aztán csak úgy robban ki belőled a spagetti. Pisálj itt. Hülye vagy? Ennyi ember előtt? Szégyellős vagyok. 1. Még egyszer ne hülyész le, mert itt helyben agyon lőlek. 2. Csak mi vagyunk itt. Előttünk is szégyellős vagy. És ez a sok ember? Tetted, mint hogyha a falat pisálnád le. Nem hiszem, hogy bevennék. Ne idegeljél, menjél föl, pisálja, bazd meg, de siess. Szerencsé, hogy itt a házatok előtt van a találkozó, különben tartogathatnád egész nap. Nem tartogatnám, hát húgyoznék egy McDonald's-ba. Menjél már, faszfej! Ez sose beszélt ennyit. Csak húgyoznia, vagy szarnia kell akkor. Ez meg minek dudál? Te tanítottad arra, hogy dugjon az én nyakába egy jó nagy faszt a feje helyett? Én ezt nem mondtam. Mi a fasz csinálsz, te hülye? Jó, hogy nem szirénánc vagy, azt, mint a zsarok. Bocs. És a srác? Hevi, felszaladt a házba. Különben nem tudom, észrevette, de a kis muffot a házban. Ott lakik a mi emeletünkön. Kora reggel láttam, kis pongyolába volt. Kimondott Diana hercegnő. Csak úgy dudorodtak a kis bimbik. Nem tudom, kiről beszélsz. Jó keszegság. Kiköpött Diana. Teljesen. Mármint a hercegnő? Ja. Az, beverném neki a lompost. Azt hiszem. Többször egymás után is. Az nekrofília lenne. Az mi? Hát, amikor a halottakkal kefélsz. De hát ez a csaj él. De ha lekursz valakit, aki hasonlít valaki másra, az majdnem olyan, mintha azt a valakit kurnád le, akire az a valaki hasonlít. Akit lekurtál. Na fogd be, én itt szerzem neked a nagy lóvét, a nagy bulit, te meg elveszed a kedvem a fantáziálástól. Nehogy azt mondd, hogy most undorodnom kell magamtól, mert lekúrnék egy olyan csalt, aki hasonlít a Dianára.
Szétkefélném az agyát, ha lehetne. Szarok rá. Ne felejtsd, hogy egy halottról beszélsz, tehát a hó. Meghalt? Ki a csajházból? Fél óráig még olyan vidámnak tűnt. Nem a csaj halt meg, te barom. A Diana. A hercegnő? És komolyan? Írták az újságot, bemondta a tévé, nem figyeltél oda? Csak Cartoon Network-öt nézek. Ott nem mondták be. Különben a kocsi jó lesz? Muszped. Toyoták a legjobbak. Diana ma is én, hogy a Toyotába ülne, nem Mercibe. Azért a Mergio a király. Nem olvastad, hogy a teszteknél már fölborultak a mercik? Mármint a jávorszarvas tesztről beszélsz? Kurva nagy érvelés. És hol van nálunk jávorszarvas, ha? Azt nem tudom, de biztos, hogyha lenne felborulna a merci. 1000 jó Toyotánk van. Na mindegy, mit a lezárva, jön a pisa király. Bocs. Benyomtam még egy sört. Húzóra. Hülye vagy? Kabala. Anyátok. Kabala. Ja. Mielőtt poénra vennétek a dolgokat. Mostantól én pofázok, ti meg csináljátok. Érte? Ja. Oké, végig a gyereknapnak, figyeljetek. Mondom, melyik postához megyünk. Tudom az utat. Csak hogy mi nem a tegnapi postát nyomjuk föl. Nem. Persze, hogy nem. Most mi a tököm? Nem bízol bennünk, vagy mi van? Még az anyámba se bíztam soha. Úgyhogy kus. Ja. És úgy készülj, hogy most te is bejössz velünk. Én azt hittem, hogy... Inni a templomban kell. Gyerünk. Ott jobbra. Most miért vágtok ilyen fancsali képet? Legalább még el nem megyek, addig legyetek vidámabbak. El akarsz menni? El is fogok. De hát, Glória, hát addig maradsz, ameddig csak akarsz, nem tettó? Budzsó, ez nem választás kérdése. De hát... Na. Nincs vége a világnak. Legyetek vidámabbak. Mindenféleképpen elmész rám, csináljunk egy fényképet. Na? Figyeljetek, itt van a karisnyák. Mi a fasz csinálsz? Felrántok 2 utcát. Kismértékben gyógyszer, nagymértékben orvosság. Kismértékben bekapod a faszom, nagy mértékben leszopsz. Nézd meg a ruszkit, ő nem vett be se speedet, se sört. Be is vagyok szarva rendesen. Nincs még valami nálad? Sajnos. Pofa súlyba szarháziak, most kezdtél beszarni az akció elején. Még ne húzd le, te marha! Rögtön lebukunk.
Figyelj, te maradtál fenn a legtovább este. Akkor még nem volt beszarra. Csináltál valamit vele? Jól van, Muszpet, bocs. Nem mondd a nevemet, te állat! Szarakodott a tévé távirányítója. És? Aztán kivettem belőle az elemeket. Úgy látszik, elfelejtettem visszarakni. Mi az anyád, úgy látszik? A kurva életbe! Gyorsabban! Gyerünk, gyerünk! Gyerünk már! Most kellene, hogy szétlőjenek. Erről még elbeszélgetünk. Ezt elcsesztük. Ez megkapál. Az a Gruszki, te tök ügyes vagy. Simán belőttél a lukon. Most mi az istenit ütögetsz? Ne pofázzál nekem. Ki szervezted ezt az állatot, te, nem? Véletlen baleset volt, nem telt róla. Kust legyen! Ez a véletlen baleset, a megvegsz valakit a boltba, nem ez. Hol is tartottunk? Ott tartottunk, hogy elhúzunk a büdös francba, utána szétverhetjük egymás pofáját. Kérem, ne öljenek meg minket! Nem akarok meghalni! 3 pici gyerekem van, 2 bölcsödés! Tudod, milyen magasról szarok rád meg a kölykeidre? Hát mit gondolsz, mi vagyok én, a Teréz anya? Na menjél már picsába, ringyó. Hagyd a francba, Muszped, menjünk! Nem mondd a nevemet, te állat! Úristen, Heavy! Mondtam, hogy ne idd meg azt a sört. Figyelj, el kell tűnnünk. Elkaptak mind a szart. Ezért még talán halálra is ítélnek. Na, gyere, nem hallod, hagynod kell. Bamba, meghúzod a kocsin. Anyádat húztam volna meg, köcsög, nem lennél ilyen kretén, úgy loptad ezt a szart. Úgy a szívemhez nőtt már. Mindjárt a szívetezni és kuló is a rohadék. De most, főnök, húzunk a sátán faszára, mielőtt lekapcsolnak. A 3 és öcsém nem ilyen balfasz, mint te, köcsög. Megy az agyad is utána. Nyugodjál le, jó? Ne cseszd el, oké? Okay? Te vagy a főnök, haver, te vagy a főnök, de húzzunk a francba, nem kell, hogy mindenkinek itt emlékezzen a pofánkra. Gyere, húzzunk innen. Gyere, fájba. Szeretek ilyen hulladékot kajálni, csak ne lennél rohadt drága. Milyen jó világ lehetett, mikor 6 forint volt egy kiló kenyér. Mennyi lehetett Ambi? De ez kamu. Micsoda? Hát 6 forintos kenyér, hát ez hamuka, hát soha nem volt 6 forint a kenyér. Dehogy nem. Ja, persze, és a Puskás öcsi és a Aranycsapat meg majdnem világbajnok lett, nem? Hát persze, ez tény. Nem már. Hát ezt csak az öregek találtak ki, hogy ők is elmondhassák, hogy valami történt velük azon kívül, hogy a németek állandóan háborúztak az egész világ ellen. Hát lehet. Észszerű is.
Te nem vagy ilyes? Valahogy nem. Még nem voltam ilyen helyen, és ez új nekem. Te még nem voltál ilyen helyen? Az az igazság, hogy még semmilyen étteremben nem voltam. Na most itt szépen lehiggadunk, megvárjuk, még elül a vihar, és elkezdenénk futni, volt zér, hogy elkapnának. Megyek, veszek valami tápot. Kértek valamit? Nem. Séket. Miért? Elpresett. És ha nincs? De miért ne lenne? Mit tudom én, kifogyott. Akkor egy jeges kávét. És ha az sincs? Ezt a szívest. Akkor miért van kiírva? Hozz egy kólát akkor. Nem, tudod mit? Hozz egy kólát. Akkor most mit? Kólát. Kólát? Tegnap belefutottam a Rikkóba. Igen. És mi van vele mostanában? Az a gyerek nem normális. Tudod, mit talált ki? Micsodát? Azt találta ki, hogy belegravíroztatja a WC kagylóba Michael Jackson arcképét. Hogy minden nap leszarhass. Érted? És te, Glú? Mikor akarsz menni? Nem olyan sürgős. Gondoltam, ha úgy alakul. Itt a kóla. Hú, azt hittem már az sincs nekik. És te mit iszol? Jeges kávét. Hát nem tudom, én utálom ezeket a túlcsicsázott trutymos szarokat, amit szabálsz. Nincs csípem. Ez a jövő. Jó lucskos. Szeretem a lucskos dolgokat. Lucskos hús, lucskos káposzta, lucskos punci. Azt hiszem az én életem egy nagy lucskos élet. Te egy fasz vagy. Most miért? Nem szabad észrevenni senkinek semmit. Lazuljál már kicsit. Egy órája még bégetett, vagy kukorék volt, vagy mi. Miért nem szereted az ilyen kajákat? Mert nem. De miért? Mit szeretsz? Megmondom, mit nem szeretek. A balfaszokat, azokat nagyon nem szeretem. Én egészen másfajta kajákat szeretek. És mit? Hajpörköltet vagy pudinggal? Ne húzz ki a gyufát, kis csávó. Rád meg emlékszem az öcséddel. Akkor mindig lejöttetek a kis kék rövidgatjátokba lépcsőház elé. Zsíros lekváros kenyeret majd szóltatok. Meg vajas kenyeret frutiba. Kimegyek klotyóra. Mi a francot bámulsz ott? Nézd azt az ajtót. Tele van dúbálva. Hát ez elég durci, hogy ez tele van, nem? Kizárt, de ne nézz olyan feltűnően. Az a faszi az asztalnál elég súlyosnak tűnik. Hol van ez a majom? Lehet annyira remeg a kez, hogy simán kiverte úgy állás helyett. Szóval én is megkarcolom a fajanszot.
És kikönyököl a barna maci. Mindkettőnek van fegyvere, pisztolyok. Próbálom húzni az időt, de nehéz. Sok lenne a túsz. Esetleg, ha kifelé tartunk, majd próbáljátok meg. Persze idegileg teljesen készek. Értem. Mocskos kopó. Sajnos széttört alattam a WC kagyló. Nagyot csattant, igaz? De semmi baj, vízvezetékszerelő vagyok, megoldjuk a problémát. Mindjárt szólok az üzletvezetőnek, addig megkérem önöket, ne használják a mellékhelységet. Köszönöm. De el kell húzzunk innen, ruszki tégla volt. Beköpött minket mobilon, ki kellett nyírnom a klotyóba. Mi van? Valami sürgős lett a fiúknak. Ezek itt hagyták a mandert. Gyerünk, Ló, akkor mi is lelépünk. Ez tele van. Ezek az aljái. Tényleg! Hova megyünk? Oda, ahova a cuccokat el szoktuk dugni búcsúval. Nem hiszem el. Gyere, gyere, gyere.
Üdvözöl a Psycho. Kérsz? Nem, kiszállok. Kiszállsz? Nem nyomok többet. Hülye vagy? És a pia? Hát nem, a pia az marad azért. Most ez megérte? Most megérte ezért, hogy most akár 500-asből sodorhatnál magadnak Joe-t? Most mit csináljak? Annyi van belőle. Búcsú. Nem tudom, mi van a géppel, de kéne venni egy újat. Ezt a képet is elcseszte, pedig. Van itt még valami. Mi az? Ott találtam az asztalon. Szerintem Gloria írta. És te már olvastad? Még nem. Gondoltam majd együtt. Helóztok. Très bien. Szeva, Budzsú. Mit csináltok? De hát Nuke, te 20 éve meg se szólaltál. Ja, gondolkoztam, mit is kéne elsőre mondani. De hát és miért pont most kezdted el? Valami változik, nem érzitek? Én az elmúlt 1-2 napban tisztán éreztem. Hát ez igaz. És most megyek, felteszek egy rajzot, nem jöttek? 2 nap alatt 2? Mondom, hogy valami furcsa történik, és mi a részei lehetünk. Gyertek. Kedves srácok! Remélem minden rendben ment, és mindketten jól vagytok. Fel a fejjel. Nem hiszem, hogy nagyon fájt. Tudjátok, sokat tanultam tőletek, és megértettem, hogy ti emberek jobban szerettek tanítani, mint tanulni. Velünk ott fönn ez éppen fordítva van. Még nevet sem adunk egymásnak. Egyetlen egyszer ölthetünk emberi testet, és jöhetünk le közétek. Ha a védelmünkre bízott lelket
meg akarjuk menteni az idő előtti pusztulástól. Persze, ennek ára is van. A saját pusztulásunk. Ti őrangyalnak neveznétek a magamfajtát, én meg csak egyszerűen Glóriának. Lehet, hogy furcsa, de a Glória nem név, csak egy szó az én fajtámra. Mi nem keveredünk abba a bonyolult szövevénybe, ami az életetek, így aztán tisztábbak is maradunk. De túl unalmasak talán. Ezért köszönöm nektek azt az egy napot. Megértettem és megtartottam valamit belőletek, és hiszem, hogy ezért érdemes áldozatot hozni. Hogy melyikötökért tettem, nem is olyan érdekes, de bármelyikötökért megtettem volna. Látjátok? Véletlenek nincsenek. Ezért, ha egyszer a sarkon szembe találkoztok a csodával, higgyetek benne, mert tudjátok meg, nem véletlenül vagytok épp ti ott. Legyetek jók. Glória. Kéne valamit inni. Van nálatok valamennyi pénz? Szevasz, Heli. Basszom anyád. Kurvára nem érdekel. A bamba se kis pályás. Megforgatta a seggét a csuklójába. Visszatérj a tervbe. Holnap reggel 8:30 leírott a kocsiba, és így jár a kamera. Na, jó. Ez a gyerek nem dolgás. Tudod, mit talált ki? Mi? Azt találta ki. Ez nem minek dudál? Te tanítottad arra, hogy dugjál egy jó nagy paszt a nyakába az inge helyett. Ez nem minek dudál? A szervezet kicsit begerjedt, mert leléptél a pénzzel. És le se fordítottad a Na jó, figyelj, akkor most már induljunk, nem? Ja, azt hittem, hogy ezt most komolyan beszélsz valamit itt nekem. Miért? Ez kinek vagy? Valna? Nem. Szintad az anyámat, kis ici? Dehogy is. Hát dehogy nem. Miért? Kurva jó anyával. Ez belerázod be a Heli. Yeah! Love me tender, love me.
Na, okosan.